Na hát ígértem egy videót nektek, hogy a szállodából, a medencétől a tengerpartig szépen ki lehet sétálni. Itt levesszük a papucsunkat, és onnan tengerből visszajövve pedig itt lehet lezuhanyolni a lábunkat. Egyedik nap sikerült megfáznom, nátház vagyok egy kicsit, de az nem akadályoz meg abban, hogy nem menjek a tengerpartra. Úgyhogy ilyen közel van. Egy pár darab lépcsőn lemegyünk. Így. Bocsánat, ha néha szipogok, de hát náthás vagyok. És gyönyörű a tengerpart, sokan vannak. Tele van, teljesen tele van. Most nézzünk vissza, tehát ott jöttem le, látjátok, és ott van a hotel, ott van a medence. Tehát most itt vagyunk. Úgyhogy isteni finom homok, mély, belesüppedős, nincs kő, semmi. Most apály van, egész lent le van húzódva a tenger dagálykor, délután, majd egyszer azt is megmutatom. Egész idáig kint van a víz, idáig, és akkor csak egy ilyen kis szűk sávban van a homok. Most viszont le van húzódva egészen, hogy ez vízes, ez a része vizes is, mert ugye ez, ahogy visszahúzódott a víz reggelre, most teljesen vissza van húzva, de látjátok ott egész sok, mert mélyre be lehet menni, vannak ilyen homokpadok, ahová el lehet úszni, és ott is legyen a lába mindenkinek. Úgyhogy így néz ki a tengerpartunk. Szerintem ettől jobb nem hiszem, hogy kell bárkinek is, ha mégis, akkor csak sajnálni tudom, mert szerintem ez tökéletes. Úgyhogy megyek is be kicsit úszni, lerakom a telefont, majd jelentkezem, akkor dagálykor megnézzük, hogy hol van a tenger. Látjátok, most ott van, itt van, és dagálykor ott lesz, ahol egész abban a sávban, ahol a homok világosabb. Jönnek a kis drága tevék, egész nap sétálgatnak. Van egy kicsi is, nagyon cuki, édes pofa, úgyhogy aranyosak. Na, hello, szép napot! És onnan visszajöttem a tengerről, papucsa kezembe, lábam hót homokos, és itt szépen meg lehet mosni. Ez azért van, a lábmosó kialakítva, hogy a homokot mossuk le a lábunkról. Ez automata, egy darabig megy, és addig le tudod szépen mosni a lábadat. Úgyhogy tökéletes. Így. Aztán megáll magától. És akkor megyünk tovább. Lemostuk. Erre is vannak. Ez az U alaknak az egyik része. Itt egy kutyus jött inni, egyem is meg. Ugye engedek neki egy kis, enged neki vizet, jó van. Jó, de aranyos. Igen, bejárnak inni a kutyusok. De senkit nem zavar, sőt mindenki segít. Úgyhogy itt a kis animátorok gyűjtik az embereket a dartjátékhoz, ott fognak darcozni. Jó idő van most, ilyen kicsit felhős, úgyhogy nem éget a nap, viszont nagyon meleg van. Na, és akkor tulajdonképpen így van a szálloda fő része. Ennyi, így. Nem nagy, haláli jó. És ha még arra majd elsétálunk, arra van játszótér, meg még medence, meg sok minden. Ezt is ma megmutatom, mert hogy nem éget a nap, most szívesen sétálgatok. Na, megyek, csobbanok egyet. Itt a párocskám. Ő nagyon királyul érzi magát, nyílnak a virágok. Fölöttünk a pálma, rohadt jó. Na, hát további szép napot mindenkinek. Sziasztok! Ott a tenger, az animációs programok. Itt a medence. Medencétől fogjuk szépen magunkat, és elmegyünk kicsit erre. Felmegyünk itt a bár, ahol az all inclusive
italokat lehet kapni, bennem is van már 2 pohár alkoholos, muszáj mennáthás vagyok. Ez itt egy nagyon édes gyerekeknek, gyerekeseknek medence, de gyerek nélkül is lehet napozni, és ott a gyerekeknek lehet pancsolni. De ez nem minden ám, mert ha megyünk tovább, szia, itt van, igen, párocskám is, ha megyünk tovább, akkor itt a gyerekekkel, akik itt a medencébe játszanak, ki lehet menni egy játszótérre, ami fedett. Tehát én megmondom őszintén, sok helyen jártam már, de nem láttam még olyat, hogy fedett játszótér le a kalappal. Itt éppen nézzétek, megnyírják a füvet, igenis szorgalmasak, látjátok, a darab emberek szorgalmasak, dolgosak, sokat dolgoznak. Na itt van a játszótér, és ilyen számatetős. Tehát én mikor megláttam, mondtam, hogy ez hihetetlenül aranyos, a gyerekek nem kapnak napszúdást, mivel most nincs sok gyerek, ezért nyilván nincsenek most benn, de tegnap például volt vagy 3 gyerek is benn, aranyosak voltak, hogy csúszdáztak, játszottak, úgyhogy ez így onnan jöttünk, és ez itt a gyerekeknek egy ilyen nagyon jó kis játszótér. Na most megyünk tovább, nézzétek meg, itt van az épületnek a másik, ott van, aki nyírja a füvet, tehát tudjuk akkor az irányt, megyünk tovább. Játszótér után jönnek a sportpályák, itt vannak sorba. Mindenféle pálya, ami csak létezik, teniszpályától kezdve, kézilabdapálya, mi az, akármi, ilyen golyódobálós, a férjem tudja, hogy mi a neve? Petang. Petang, köszönjük. Igen, tegnap láttunk is itt játszani. Egy fiatal ember, gondolom a papájával, darabig néztük is őket, na és akkor megyünk kicsit sétálni. Ez a hátsó része az épületnek, ennek az U alakúnak a hátsó szárnya, ami nem a medencére néz, hanem ilyen gyönyörű kis kertekre, ami szinte rendben van szépen hozva, tisztasságban mindenhol. Úgyhogy én nem gondolnám, hogy itt bárkinek bármi negatív tapasztalata lenne, ha mégis van, hát nem tudom, tartsa magának meg. Hát ennyit tudok csak mondani. Pálmafák gondozzák szépen a kerteket, itt sehol egy szemét, semmi. Na és itt van a spa rész, ahonnan belülről is be lehet menni, de innen kívülről is. Ezt mi felfedeztük a múltkor a párommal, hogy mi ide szépen eljöttünk, és csak meglepődtünk, hogy itt is lehet úszkálni. Van egy kinti része, és van egy fedett része, ahova bárki bármikor bemehet. Úgyhogy valami jó, ott egy mi ez, teátrum, minek hívják, tehát ilyen színpad, azon a részen, oda most nem megyünk el, mert messze van, úgyhogy itt lehet így napozgatni, úszkálni. Itt van a kedvenc virágom, imádom, nem tudom mi a neve, de szeretnék ilyet otthonra. Örökzöld, mert kemény a levele. Na és akkor bemegyünk, tehát láttátok, itt van kinti rész, itt van egy benti, itt be lehet menni, bárkinek, bármikor. Hello! Itt van egy gyerekeknek egy medence, és van felnőtteknek egy medence, ott vannak a izék, az úszómester, sehol senki, és fedett a teteje. Tehát onnan is be lehet jönni, de innen is be lehet jönni, ugye ahonnan mi innen jöttünk, de belülről is be lehet jönni. Úgyhogy nagyon klassz. Nagyon jó a vize, nagyon kellemes, langyos, bárki bármikor úszkálhat, ezért fizetni nem kell. Ez benne van a szolgáltatásban, ez a szállodához tartozik. És akkor ha itt kimegyünk ezen az ajtón, itt szintén még az épületnek ez a szárnya, van egy szárny rész, ami szintén egy ilyen kertre néz. A másik oldala meg szerintem az már a kinti bejáratra néz, tehát a főbejáratra, és ott van egy ilyen amfiteátrumnak nevezett. Hát tulajdonképpen az is, mert lépcsőkön lehet ülni, rendesen olyan, mint egy nagy színpad van, és vele szembe
egy csomó lépcső, amire rá lehet ülni, úgyhogy ez így néz ki. Most megyek és úszok, meg kezd égni a hátam. Na, szóval gyertek erre is el, sétáljátok el, majd próbáljátok ezt is ki. Fantasztikus, hangulatos és jó és érdekes. Úgyhogy ja igen, ezek a zuhanyozók nagyon tetszenek, tehát mindenhol van zuhanyozó, mindenhol van lábmosó, WC, tiszták, rendesek. Úgyhogy bátran. Na sziasztok, mára ennyi. Na szervusztok mindenki, aki otthon van, meg mindenki, aki nyaral. Tegnap bemutattam ugye, hogy van itt a Vinci Dármidonban egy olyan rész, ami fedett, és ebbe is lehet úszkálni, ha mondjuk odakint olyan idő van, mint ma. Rettenetesen tűz a nap, iszonyatosan, erősen, viszont nagy a szél. Úgyhogy hűvösnek érzi az ember a levegőt, ugyanakkor nagyon-nagyon komoly napszúrást lehet kapni. Úgyhogy mi így a 30 pluszos korosztály, akik már ugye felfedeztük ezt a helyet, mi egyenesen ide vettük az irányt, ide bejöttünk, itt van napozóágy, hogyha akarunk, pihenhetünk, tehát ez szenzációs. Úgyhogy per pillanat mi ketten vagyunk itt, tehát ez az a bizonyos fedett medence, jó idő van, süt be a nap, isteni langyos a víz, úgyhogy mi valószínű itt fogunk ma lubickolni, hogy a náthám elmúljon, mert nem szeretnék még egy napszúrást is kapni hozzá. Úgyhogy sziasztok! Itt van a kis úszómesterünk, most jött be, úgyhogy ő is van nekünk itt.